Nino, Nino. Én mondtam. Nem pici, nem semmit. Ham-ham. Nincs, csak ezt van. És Ciki, ciki. nem cigi. Nem cigi. Segítenek. Cucc, babakocsi, cucc, kórházba. Mert nem tudom, hol van. Ők segítenek. Lehet csinálni. Ez 1500. Tessék? Mindünk 1500. Ez mi van, jó? Ez még 500. Jó? És van ezt, jó? Jó, thank you. Ez jó, ez az elég? Ja, nem. Ham, baba. Hány kész? Pici, ez pici. Én Misi Balog. Igen. Misi, Mihály. Igen. Ez úgy van, ez kicsinek, ham. Kaja, éhes, busszal menni haza, nem ide van, Akkor mennyibe kész? messzi vagyunk. Mennyibe kész? 2 mit?